a hang. Szép jó estét, Kenok Megyeri Jonatán vagyok, 8-5 már az óra, vár benneteket a tóra, elnézést az előző malőrért, nem tudom mi lehetett, remélem, hogy nem veszítettem el minden tanultársunkat, minden kedves nézőt ma este. Elvileg itt nálam úgy tűnik, hogy minden rendben van hang tekintetében. Az is igaz, hogy egyedül árválkodom az ételben. Szép estét kívánok Marján Zsolti barátomnak, jó estét kívánok Tibornak. Látom, kezdtek visszatérni, ennek örülök. Szerencsére itt vagytok, az előbb lehetett egy kis hang probléma. Elnézést kérek, mire ezt megjavítottam. Ez néhány percet eltartott, de úgy látom, hogy kitartottatok mellettem, és ennek nagyon örülök. Köszönöm szépen mindenkinek a kitartást és a bizalmat. Igen, most már több mint 80-an vagyunk, úgyhogy talán szép lassan visszatérnek a tanulótársak. Elnézést kérek ezért a malőért, ilyen előfordul. Azt hiszem, még a legjobb családban is, pláne nálam, ahol nem vagyok túl nagy műszaki szaki, és hát ez a csodálatos mikrofon, amit itt beizzítottam tegnap óta, ez teljesen jó, csak néha nem akart az igazságot, úgyhogy bocsánatot kérek ezért. Szeretettel köszöntök mindenkit, itt van a kemény mag, itt van a tanulótársak legjava, Sándor, Henriett, Ernő, Csaba, László, Attila, jó estét kívánok minden kedves tanulótársunknak, vagy tanulótársamnak, tanulótársunknak, meg a kis közösségnek, amely több mint 2,5 éve rendszeresen minden nap 8 órakor úgy intézi az ügyeit, hogy itt lehessen, mert ha nem, nincs itt élőben, akkor meghallgatja később ezeket a beszélgetéseket. Azt írja Ács Laci, hogy pattog a hang, akadozik. Ez nagyon-nagyon nem jó hír. Ezt tegnap sikerült kiküszöbölni. Vajon miért akadozik a hang? Nálam elvileg minden jó. Nagyon szakadozik a hang. Hát akkor viszont nem nagyon tudok mit mondani. Most egy kicsit jobb talán, kedves barátaim, hogyha beírtok itt kommentkor, akkor én azt megköszönöm. Remélem, hogy megoldódik ez a hang probléma. Ha nem, akkor ezt a mai tanulást ezt igen rövidre fogom zárni. Ezért elnézést kérek mindenkinek. Akadozik a hang. Akkor viszont nem tudok mit csinálni, kedves barátaim, elnézést kérek. De csak picit érdemes folytatni még a beszélgetést, vagy pedig halasszuk holnapra, és utána nézek, hogy pontosan mi is történik. Van, aki azt mondja, hogy néha pattog, van, aki azt mondja, hogy mindig pattog, mindig szakadozik a hang, úgyhogy van, akinél teljesen jó, meglátjuk, hogy nem lett jobb. De van, akinél jobb. Oké, akkor érdemes folytatni. Nézzük csak. Oké, próbáljuk meg így akadozó hanggal, aztán majd holnapra kijavítom a hibát, de akkor legalább egy gondolatot engedjetek meg. Egy kedves tanultársunk kérdezett egy kérdést, amire talán érdemes válaszolni. Azt kérdezi kedves tanultársunk, hogy mit lehet tudni a vörös üszőről, azaz vörös tehénről. Nagyon érdekelni ez a téma, mi a vörös tehén témaköre. Ugye a vörös tehén, vagy vörös üsző, az Mózes 4. könyvében olvashatunk erről a parancsolatról, erről a szép micváról. Mózes 4. könyve 19. fejezet, első vers, következőképpen szól, és szólt az örökkévaló Mózeshez és Áronhoz mondván, ez a tannak törvénye, melyet az örökkévaló parancsolt mondván, szólj Izrael fiaihoz, hogy hozzanak hozzá egy vörös tehenet, épet, amelyen nincs hiba, amelyre még nem jött járom, amelyet nem használtak munkára tulajdonképpen, és adjátok azt Elázárnak, a kohén, a papnak, és vezessék ki ezt a tábron kívülre, és vágják le előtte, vegyen Elázár a pap az ujjával annak véréből, és fecskendezzen, vagy spricceljen a gyülekezés sátrának eleje felé annak véréből 7-szer, ezután égessék el a tehenet az ő szemei előtt, bőrét, húsát, vérvel és belével együtt égessék el, a végén vegyen a pap cédrusfát, izsópot és karmazsint, és vesse a tehén tüze közé, és mossa meg a pap a ruháit, fürössze meg a testét vízben, azután bemehet a táborba, de tisztátalan a pap estig. És aki elégette, azt mossa meg a ruháit vízben, fürössze meg testét vízben, és tisztátalan legyen estig. És gyűjtse össze ez a tiszta férfiú a tehén hamuját, és tegye a táboron kívüli tiszta helyre, és legyen Izrael fiai közösségének őrizetéül tisztító víz számára engesztelő áldozat az. Tulajdonképpen a következőről van szó. Isten megparancsolja Mózesnek, hogy aki tisztátalanságban szenved,
ugye a szenvedés az nem tényleges fájdalmat jelent, a szenvedés egy egyszerűen csak arról van szó, hogyha valaki rituálisan tisztátalanná vált, akkor ez a törvény az addig volt érvényes, ameddig állt a jeruzsálemi szentély, vagy állt volt egyáltalán szentély, amíg állt a jeruzsálemi szentély, és előtte még Mózes idejétől, az volt a törvény, hogyha valaki rituálisan tisztátalanná vált, például azért, mert egy fedél alatt tartózkodott egy halottal, vagy pedig azért, sőt, halottal, ha egy fedél alatt valaki tartózkodott, tehát egy halott, úgynevezett halotti tisztátalanságban szenvedett, akkor a következő volt az eljárás módja. Ha valaki egy fedél alatt tartózkodott halottal, tisztátalan lett, és el kellett menni Jeruzsálembe, a szentélybe. A szentélyben pedig a vörös tehén, ebből az elégetett vörös tehénnek a hamujából tettek a mikve, az a rituális fürdő vizébe egy picit, a hamuból egy pár picit a hamuból, és aki megmerítkezett ebben a vízben, akkor meg kellett a tisztátalan embernek merítkezni ebben a vízben, majd estére, már aznap estére tisztátalanná vált. Ez volt a törvény, amíg állt a jeruzsálemi szentély. Azt olvassuk a Misnában, azt olvassuk a Talmudban, hogy azt olvassuk a Tórában, hogy kellett ehhez egy vörös tehén, egy tökéletesen vörös tehén, és itt a vörös nem felhívják a kommentátorok a figyelmet, ez nem pirosat jelent, hanem egy tökéletesen barnás vörös, tehát ilyen rozsdavörös tehén, ami a tehéneknek az általános színeit, mint a fölöttem ez a mester gerenda, amit itt látok, hogy ez a gerenda körülbelül ilyen barna ugye egy tehén, tehát egy ilyen vörös, egy tökéletesen vörös, vagy tökéletesen ilyen barna tehénnek kellett lenni, az azt jelenti, hogy olyan tehenet kellett találni, akinek nincsen egynél több más színű szőrszál a testén. Ez nagyon-nagyon ritka, hogy van egy tehén, amely tökéletesen barna, vagy hát ez esetben tökéletesen vörös, és ezt a tehenet el kellett égetni, és a hambát össze kellett gyűjteni, és az volt az a hamu, amit beleszórtak a rituális fürdőbe, amikor valaki halott által volt tisztátalan, akkor ebben a vízben megfürödve tudott megtisztulni. Most azt meséli a Talmud, pontosabban azt meséli a Talmud alapján a Maimonides, hogy 10 ilyen vörös tehén volt a történelemben. Az első vörös tehenet Mózes találta, ez nagyon ritka dolog, az első vörös tehenet Mózes találta, és ennek a hamva kitartott egészen Ezra prófétáig. Ugye Ezra próféta cirka Mózes után körülbelül 500 évvel élt, cirka 500 évvel Mózes után, tehát olyan keveset kellett csak a rituális fürdő vizébe csepegtetni, vagy tenni ebből a porból, a vörös tehén hamujából, hogy 500 évig kitartott, szóval elég sokáig. 500 évig kitartott az első, a második vörös tehenet Ezra találta tehát, és utána az elkövetkező 400 évben a második szentély pusztulásáig még további 7 ilyen tehenet találtak, tehát a világtörténelemben eddig összesen 9 darab ilyen tehenet találtak, ami tökéletesen barna volt, nem volt egyetlen más színű szőrszála sem, és egy fiatal tehénnek kellett lennie, tehát azt jól emlékszem, 1 és 3 éves között kellett lennie, és meg kellett felelni még egy csomó kritériumnak, például nem lehetett olyan tehén, amelyet korábban már foglalt, vagy amelyen már korábban dolgoztak, földet műveltek, tehát ilyen tehénnek kellett lennie, és ez nagyon ritka, azt mondja a Maimonides, Rambam, 12. századi híres filozófus a Talmud alapján, azt mondja, hogy a 10. ilyen tehenet majd a messiási időkben fogjuk megtalálni, a messiási idők lesz az időszak, amikor majd ismét lesz vörös tehén, úgyhogy ha úgy tetszik, a 10. vörös tehén megtalálása az a messiási időkhöz köthető. Egy érdekes gondolat, ugye azt meséli a Talmud, de vagy pardon, azt meséli hogy azt mondja a Tóra, az a rendelkezés a Tórának, és ez egy nagyon furcsa rendelkezés, hogy ugyan a vörös tehén hamuja az, ami tisztává teszi a tisztátalan embert, ugyanakkor az a pap, aki a vörös tehén elégetésében dolgozik,
hogy a vörös termet tehát le kellett vágni, rituálisan levágni, utána el kellett égetni az áldozati oltáron, és aki ezzel foglalatoskodik, ő maga tisztátalanná válik. És akkor fölmerül a kérdés, hogy hogy válhatsz tisztátalanná egy olyan dolognak a megcselekvése által, amely dolog egyébként mindenki mást felment a tisztátalanság, vagy a tisztaság alól, tehát megszünteti a tisztátalanság alól, magyarul megszünteti a tisztátalanságot. És ezért fívják fel a rabbik a figyelmet arra, a bölcseink a figyelmet arra, hogy a vöröstején törvénye az egyik azon rendelkezésének, az egyik azon tórai rendeleteknek, amelyeket nem lehet logikusan megmagyarázni, nem lehet épésszel felfogni, az ember nem tudja ezeket a törvényeket, vagy ezt a törvényt megmagyarázni, sőt, maga Salamon király is úgy nyilatkozott, aki a legbölcsebb ember volt a történelemben, Salamon király is úgy nyilatkozott, hogy a vöröstején törvényét nem tudja ő sem megérteni, hogy ez hogy lehet az, hogy tisztátalanná válik a vöröstején elkészítése során dolgozó pap, az a vöröstején elkészítése során dolgozó pap, amely vöröstején egyébként majd tisztátalanságból fogja az embereket, vagy a halotti tisztátalanságban lévő embert vezeti a tisztaságba. Tehát ez egy mindenképpen egy nagyon furcsa és egy nagyon bonyolult törvény. Itt hívnám fel a figyelmet arra, hogy bölcseink a Tóra törvényét, a törvényeit, a Tóra micváit három kategóriába osztják. Vannak a Biblia törvényei között, vannak a Tóra törvényei között olyanok, amelyek logikusak, és az ember maguktól megtartaná, anélkül, hogy a Tóra rendeletbe foglalná ezt. Például magamtól is tudnám, nincs szükségem a Tórára ahhoz, hogy tudjam, hogy embert ölni rossz, vagy hogy lopni helytelen, vagy hogy a szüleimet tisztelni kell. Nincs szükségem a Tórára ahhoz, hogy ezt megtanuljam. Ez egy logikus dolog, amit magamtól is tudnék. Ez tehát az első kategória. A második kategória azok a törvények, amelyeket magamtól nem jutna eszembe megtartani, de a Tóra megparancsolja, és mivel a Tóra megparancsolja, ezért megtartom őket, mert a Tóra el is mondja a logikus okot rá. Például a szombattartás, a sabáti törvények megtartása. Magamtól nem jutna eszembe szombaton tartózkodni a munkától, de mivel a Tóra megparancsolja és megmagyarázza, hogy mi az oka, azt mondja, mert Isten 6 nap alatt teremtette a Földet, a 7. napon pihent, akkor mi nekünk is pihennünk kell, ez egy magyarázat, amit a Tóra így tehát magamtól ugye nem jutna eszembe, de megtartom a szombati törvényeket. És akkor van a harmadik kategória, ez a legkisebb, legkevesebb. A legkevesebb tórai törvény tartozik ebbe a kategóriába, az a kategória, amelyet a Tóra megparancsol, de nem ad hozzá indoklást, nem mondja meg, hogy miért, és magamtól, és nem is tudok rájönni ezeknek az okára, ezeknek a törvényeknek az okára. Ilyen például a vöröstein törvénye, de más ilyen törvények is vannak, például a teljes és a húsos ételek elválasztásának törvénye is ebbe a kategóriába esik, amelyet a Tóra nem ad világos és logikus magyarázatot, hogy miért követeli meg. Ugye egy átfogó üzenet ebben, és akkor itt ma be is fejezem a tanulást, ha már ilyen rossz a hang, és elnézést a technikai malőrért, de egy általános tanulság ebben az, törvényeket, a Tóra törvényeit, az isteni törvényeket nem azért tartom be, mert logikusnak gondolom, vagy mert egyetértek vele. Ki vagyok én, hogy egyetértsek Isten törvényeivel? Neked nem kell, Istennek nincsen szükség arra, hogy én egyetértsek az ő törvényeivel. Az én feladatom megtartani a törvényeket, megismerni a törvényeket, megtartani azokat, és a megismerés és a megtartás által megismerni jobban Istent, és közelebb kerülni, és erősíteni a kapcsolatomat Istennel. Ez tehát a feladat az embernek az életben. Kedves barátaim, elnézést a technikai malőrért, de hogy ne raboljam tovább az időtöket recsegő meg pattogó hanggal, ezért most elköszönök, holnap este remélem, hogy addig a technika is mellém áll, holnap este 8-kor várlak benneteket sok-sok szeretettel. Ha bárkinek kérdése van, küldje privát üzenetben, lájkoljátok és kövessétek ezt a Facebook oldalt, illetve ajánljátok mindenkinek. Vigyázzatok magatokra és egymásra, további szép estét!